Minden ember látott már hidakat, mindannyian keltünk is már át hidakon, azonban a mai videóban olyan extrém veszélyes és elképesztő hidakat hoztam el nektek, amiken soha nem akarnátok átkelni. Kadinszki híd. A Kadinszki híd 570 méterre húzódik a Vitin folyó felett Szibériában. Eredetileg egy vasúti hídnak épült, mára már viszont csak a legbátrabbak merik egyáltalán megközelíteni is. Kevesebb mint 2 méter széles, és nincsenek korlátok vagy biztonsági megoldások annak megakadályozására, hogy az autók vagy emberek aláhújjanak az alatta lévő fagyott vizekbe. Ez a rozsdás és a fából készült részeken rothadó híd a legkeményebb természeti hatásokat kell, hogy kibírja, ráadásul nem is felügyelik és nem is tartják karban már. Pontosabban a hídon soha semmilyen nagyobb javítást nem végeztek, mivel az építés befejeztével a vasúti társaság soha nem használta, viszont azóta nem is adta el, így nincsen senki fennhatósága alatt. A nehéz autók miatt lyukak keletkeztek a deszkákon, ráadásul manőverezni se lehet rajta, mivel végig rendkívül csúszós, ráadásul épp annyira széles, mint egy autó. Mindenek ellenére is érdekes, hogy soha nem történt még baleset itt, pedig teljesen illegálisan kelnek át rajta az emberek. Kvezvasaka híd. A Kvezvasaka híd az egyetlen ránk maradt inkakori híd, ami több évszázaddal ezelőtti hagyományos módon készült. Kialakítása egyébként védelmi szempontból is fontos volt, egyetlen kardcsapásra ugyanis el tudták vágni a hidat, hogy a támadók ne tudják megközelíteni őket. Mivel a hidat a környező növényzet szerves anyagából fonják, így annak szerkezetét évente meg kell újítani. Ezt a hagyományokhoz ragaszkodva a környező települések lakosai együtt teszik meg minden év júniusában. A 15. századtól folyamatosan használt híd az Apurimak folyót íveli át a 33 méter hosszú, 1,2 méter széles kialakításával, ami egy ponton csupán 15 méterrel a folyó felett húzódik. Terveznek itt kifejezetten turista utakat is, így az egésznapos kirándulás reggel 6 órakor indul, és délután 5 körül tér vissza Cuscóba. Tartalmaz reggelit és ebédet, valamint spanyol és angol nyelvű idegenvezetést. Az út ugyancsak érint 4 festői lagunát kisebb megállóként és pihenőként. A fakultatív programára egyébként átszámolva kb. 18 000 forint per fő, valamint a helyszínen fizetendő még kb. 1000 forint hídpénz. El Caminito del Rey. Magyarul a király ösvénye, egy hegyi ösvény Spanyolországban, az El Chorro kanyon falára erősítve. Ezt tartják egyébként a világ legizgalmasabb, legveszélyesebb és leghalálosabb ösvényhídjának. 1905-ben épült arra a célra, hogy összekössön két vízesés közötti részt, ezzel lehetővé téve a nyersanyagszállítást. 4 évig tartott az építkezés, és mivel a gyalogút karbantartás az elmúlt évtizedek során elmaradt, ezért több helyen is leszakadoztak belőle darabok, és így kifejezetten veszélyessé vált az átmenő forgalom számára. Sőt, az elmúlt évek során többen is lezuhantak az ösvényről, az 1999-ben és 2000-ben történt 4 haláleset után pedig a hatóságok lezárták az út mindkét bejáratát. Innentől fogva tehát tilos lett rajta az áthaladás, ám őrzés hiányában sok kalandvágyó turista még mindig megtalálta az ösvényhez vezető utat és áthaladt rajta. 2015-ben végre felújították és újra nyitották, ezért a 7 km-es szakasz ismét bejárható lett szabadon. Ubein híd. Myanmarban található ez az 1,2 km hosszú híd, ami az egyetlen átkerési lehetőség a Taung Taman tavon, Amarapuránál, Burma központjában. 1850-ben épült, amivel a világ legöregebb, és 1060 darab 2 méteres oszlopával egyben a leghosszabb tikfából épült hídjának is számít. 9 helyen is képes átengedni a hajókat, ezzel egyaránt biztosítja a gyalogos átkelést, és közben a vízi szállítmányozást sem nehezíti. Egy ilyen régi mérnöki megvalósítás esetében pedig ez igen egy zseni megoldás. Számít. Emellett egyébként direkt ívelt formában építették meg, hogy jobban ellen tudjon állni a nagy széllökéseknek, amitől igazán veszélyesnek számít az éppen a kora és a karbantartás hiánya, ami miatt sokan attól tartanak, hogy bármelyik pillanatban leszakadhat. A gázai függőhíd. A nepáli függőhidat más néven lengőhídnak is nevezik, a hegyeket összekötő félelmetes szerkezet ugyanis az időnként bekövetkező szélviharokban keményen kileng. Emiatt sokan veszélyesnek tartják, azonban a mérnökök azt mondják, tökéletesen lett kialakítva és teljesen biztonságos. Természetesen mégis mi más mondanának a mérnökök. Emiatt emberek állatokkal, sőt néha még motorral is átkelnek rajta, legalábbis azok, akik nem félnek a magasságtól. Az itt lakóknak a híd egy hétköznapi közlekedési forma, ugyanis tényleg akár minden nap átkelnek rajta, mindenki másnak viszont egy valóságos turista látványosságnak számít.
Iyakazurabashi. Az egyik legszokatlanabb híd, az Iyakazurabashi, a japán Iya völgyben helyezkedik el, a hegyek és a meleg források hazájában. A szerkezet 45 méter hosszú, és mindössze 14 méterrel az Iyagawa folyó felett terül el, de nem csak ez az, amitől olyan különleges. A legfurcsább benne, hogy egy Hardikivi nevű növényből építették, ami bár egész erős, természetesen nem alkalmas hídépítésre, mivel könnyen elrohad és nem is trapabíró. Azonban a Hardikivit szándékosan használták arra a célra, hogy támadás esetén a betolakodó hadsereg ne tudjon átkelni a szurdokon, mivel pillanatok alatt el tudták vágni a hidat. A szerkezetet 3 évente újjáépítik, és a függesztő elemeket a szakadék mindkét oldalán megtalálható magas cédrus fákhoz kötik. Mára már acélkábelekkel erősítik meg egyébként a hidat, mivel igazi turista látványosság lett, és ezért különböző biztonsági előírásoknak kell megfelelniük, de a története megmarad az utókor számára is. A híd fokai között egyébként továbbra is lyukak nyújtanak ijesztő kilátást a folyóra, és a vad lengését pedig éppen ugyanúgy érezni, mint régen, főleg a szélben. Nem is meglepő talán, hogy sokan nem merik kipróbálni. A tekergő sárkány útja. Már csak az elnevezés önmagában egy igazi, ikonikus, történelmileg és spirituálisan egyaránt kiemelkedő helyszínt sejtett, és ha megnézed a felvételeket, akkor nem is fogsz csalódni. Ez az 1500 méter magasan tekergő híd persze nem a tériszonyosoknak lett kitalálva, főleg, hogy az alját üvegből építették, ezért bárhová lépsz, folyton a hatalmas szakadékot látod alattad elterülni. Vannak, akiknek meg sem kottyan, vannak, akik négy kézláb, és vannak, akik kúszva mernek csak rámenni, azonban a képek és videók minden akit magával ragadnak. Gerlei függőhíd. A gyönyörű környezetben Németországban megtalálható, és egyben Németország leghosszabb függőhídját 2015-ben adták át, és azóta is óriási népszerűségnek örvend a turisták körében. A 360 méter hosszú híd Mörsdorf és Zözberg települések közötti völgyet íveli át. Az 50 tonnás teherbírású látványos Gerlei függőhíd 100 méterrel a völgy fölött halad, a mélyben pedig egy patak csörgedezik. Eredetileg 2006-ban merült fel az ötlet a függőhíd megépítésére, amit akkor elvetettek, de a látogatók nagy örömére végül csupán 9 évvel később mégis elkészült. Gyalogosok, sőt állattartók marháikkal is átkelnek rajta, bár sokan a turisták közül, mikor meglátják a hullámvasútszerű hajlását, inkább visszafordulnak. Hongyangű üveghíd. A toplista következő hídját egyszerűen muszáj volt beletenni említés szintjén a videóban, ugyanis az egyik leghíresebb és legijesztőbb híd a világon, de ma sokat nem fogok róla beszélni, mert egy korábbi videómban már hallhattatok róla. Megtalálhatjátok a Nem szabadott volna hagynom, hogy ezt tegye című videómban. Ha valakit érdekelnek a részletek, akkor nézzétek meg azt a videót is. A legérdekesebb egyébként, hogy a mérnökök egy csíny szintjén üvegtörés hangot és nyomásra digitálisan repedés szimuláló megoldást rejtettek el itt, szóval ha rálépsz, azt hiszed, hogy éppen alatt törik el az üveg. India élőhídja. Ha belegondolunk, miből készülnek a hidak, mindenkinek a beton, vas és hasonló modern anyagok jutnak eszébe. Azonban mit szólnál, ha azt mondanám, hogy fából is készülnek hidak, méghozzá nem abban a formában, amire gondolnál. Ez ugyanis nem feldolgozott, hanem valóságos élőfa. Indiában, Meghalaya területén ugyanis összesen 74 olyan híd található, amit úgy alakítottak ki, hogy a szobafikusz nevű növény gyökerének növését befolyásolták és irányították a megfelelő módon. Először a patak két oldalán elvetnek egy-egy magot, és mikor növekedni kezd, akkor gondosan irányítgatják a megfelelő irányba, és bambuszokra futtatják. Ha az egyik növése megállni látszik, akkor újabb növényt ültetnek, ami a kijelölt úton végighalad, ezzel vastagítva és erősítve a hidat, majd pedig továbbfejlődik. Előbb-utóbb ez a két irányból indított kezdeményezés találkozik, és ekkor megszületik a híd. Ehhez azonban néha akár évtizedek is kellenek. Azt mondják, teljes mértékben biztonságos, sőt ők kifejezetten ezeket használják is, de azért ránézés elég ijesztőnek hat, tudva, hogy abszolút semmi nem támasztja, és csak a természet anyagai építik fel. Úgyhogy ez lett volna a mai videó, remélem, hogy tetszett nektek, hogy így voltak lesz mindenképpen egy lájkot tudjatok már nekem jelezni. Már csak azért is, mert mindig figyelem, hogy melyik videóra hány lájk érkezik, ez igazából a legegyszerűbb visszajelzés nekem, és ebből tudom leszűrni azt, hogy melyik témából érdekelteket folytatás, második rész, vagy bármi ilyesmi. És ahogy elnéztem, eddig a legveszélyesebb sztorik egészen sok embert érdekeltek, úgyhogy meglátjuk, hogy lesz-e még ebből folytatás, rátok bízom. Emellett most tekeretek le a kommentekhez, és írjátok meg nekem azt, hogy nektek melyik volt a kedvencetek a mai videóból, melyik híd volt szerintetek a legérdekesebb, legveszélyesebb, vagy egyszerűen csak melyik tetszett ténylegesen. Emellett ne felejtsetek el csatlakozni a csapathoz, az iratkozzatok fel rá, nyomjátok be ezt a kis csengőt, és látni fogjátok a következő izgalmas videókat is majd, amiből már nem sokára érkezik, és a következő lehet rögtön holnap, úgyhogy gyertek vissza akkor is, addig is még további szép estét, és sziasztok!